Ez a Pact for Work Skills Academy, az Ifjúsági Paktum Egyesület podcastje fiataloktól nem csak fiataloknak. A projektet az Erasmus Plus támogatja. Sziasztok! Andorkó Tibor vagyok, a Pact for Work Skills Academy projekt résztvevője. A projekt megvalósítója az Ifjúsági Paktum Egyesület. Végzős gimnazistaként hamarosan, remélhetőleg közgazdászként egy szellemi munkakörben fogok dolgozni. Ezek a szellemi szakon végzett diákok általában nagyobb multiknál helyezkednek el a végzettségükhöz megfelelő szakon. A közös csapat együttműködése nagyon fontos ezeknél a multiknál, mivel általában ilyen szegmensekre van beosztva az adott cégnek egy nagyobb ága, és az ezen belüli fejlődés, esetleges kilépés és a rangléta megmászásáról fogok beszélgetni ma Koródi Alexandráról. Szia, Alexandra, vagy Szasza, beszéljük meg. Köszönöm, hogy eljöttél, bemutatkoznál kérlek a hallgatóságnak. Szia, Koródi Alexandra vagyok, sziasztok, nyugodtan szólíthatsz Szaszának. Nagyon szépen köszönöm a meghívást. Azt kell tudni rólam, hogy 26 éves vagyok, Magyarországon dolgozom egy dán gyógyszervállalatnak, gyógyszerekkel folytatunk paralelkereskedelmet, és van egy 13 fős csapatom, akikkel a cégnek a törzskönyvezői osztályán dolgozunk. A paralelkereskedelemhez szükséges gyógyszerengedélyeknek a megszerzéséért felelünk, és azoknak a fenntartásáért. Értem. Ez roppant komplex, és fiatal agyam nem is tudja teljesen felfogni. Visszatérve, én amúgy nem voltam ennyire illedelmes, én 17 éves vagyok, most vasárnap töltöm a 18-at. Kezdjük azzal, hogy amikor bekerülünk ebbe a szegmensbe, nagyon hiányzik az öntudatosság. Amikor én elkezdtem dolgozni, és az első munkahelyemen nem tudtam úgymond saját magamra koncentrálni, hanem egyfajtában az egész munkakörülményeimet, meg ahogy dolgozom, azt teljesen a csapat érdekeinek viszonyítottam, és nem tudtam figyelni arra, hogy én hová akarok eljutni pontosan. Igen, nagyon nehéz a balanszot megtalálni. Én arra szoktam gondolni, hogy a csapat érdeke, hogy mindenki a legjobb formáját hozza, ugyanúgy akár egy csoportvezető is. Egyénenként kell jól teljesítenünk, természetesen úgy, hogy harmóniában, összhangban vagyunk a csapat többi tagjával, és akkor tudunk egy jó csapat lenni. Mert ugye felborul a balansz, hogyha valaki nem egy irányba halad a csapattal. Nehéz egyébként önmagadat is képviselned csapatjátékosként, és közben érvényesíteni a céljaidat is, meg az akaratodat is. Történik olyan, hogy a fiatalok, akik csatlakoznak hozzád, úgymond elvesznek, és nem tudod, hogy ők kik egy kicsit. Valahogy tudsz ezzel kapcsolatban segíteni nekik? Igen, azzal lehet segíteni nekik, hogy már a legelején letisztázzuk a kereteket, amik között lehet mozogni. Meg egyébként én úgy látom, hogy nem csak munkahelyen, hanem akár emberi kapcsolatokban is, amikor nagyon tisztán meg vannak adva a keretek, hogy ezek a keretek, ezek között lehet mozogni, de azokon a kereteken belül nagyon is szabadon. Amikor egy munkavállaló nincs tisztában azzal, hogy vajon ez még a hatásköre alá tartozik, vagy sem, akkor jönnek ezek a bizonytalanságok, akkor jönnek azok a dolgok, hogy valamit nem csinál meg, mert úgy gondolta, hogy neki azt nem kell, vagy valamit megcsinál feleslegesen, és azt az időt, amit azzal töltött, hogy feleslegesen megcsinált egy olyan feladatot, ami nem az ő hatásköre alá tartozott, azt az időt felhasználhatta volna arra is, hogy egy olyan dologgal foglalkozik, ami az ő felelőssége. Van mondjuk néha olyan, hogy valaki az abszolút létminimumot csinálja csak, és egyáltalán nem hajlandó kimozdulni ebből a kis burkából, hogy mondjuk a mai feladat le van rakva az asztalra, hogy ezt kell ma megcsinálni, és semmilyen túlmutató gondolata nincs az egész projektről, a cégről, semmiről, és hogy ezen hogy tudtak általában segíteni, és hogy tud ez az ember kicsit előre haladni. Ez egy ellenállásnak az egyik fajtája, passzívnak nevezzük ezt a fajta ellenállást. Nehéz egyébként ezt kezelni, mert ugye nem tudsz mibe belekötni, hiszen ő megcsinálja a dolgát, de látod rajta, hogy nem fog egy kicsit több erőfeszítést beletenni. Nem lesz az az első ember, aki segít a másik kollégájának. Mindenképpen visszajelzést kell adni, és nagyon óvatosan kell ezt kezelni, mert ugye nem úgy van baj a teljesítményével, hogy nem hozza a számokat, mert ugye azt mondod, hogy hozza a minimumot, hanem magával a hozzáállásával van a baj. És egyébként én
nem szoktam lekicsinyelni ezt a problémát, mert sokan azt gondolják, de hát hozza a minimumot, hozza a számokat, nem kell különösebben ezzel foglalkozni. De mert ennek egyébként egy ilyen csapatbontó, ilyen toxikus hatása lett. Látják, hogy minimális erőfeszítéssel is ugyanúgy megkapja a fizetését, hazamegy, békén hagyják, nem piszkálják, nem kell neki a csapatban semmit se tennie. Azzal is lehet segíteni, hogy mikor leülsz vele beszélni, elmondod, hogy ezt látom, hogy ilyen a viselkedésed, nem vagy csapatjátékos, elmondod a következményeket is, hogy egyébként nem olyan szinte, hogy kirúgod vagy, hogy a cégnek nem, hanem egyénileg. A csapat hosszú távon egy idő után kirekeszti az ilyen embert, mert érzi, hogy nincs meg ez az oda-vissza adok-kapok viszony. Amikor mondjuk én kezdtem el dolgozni, én is egy kicsit a létminimumon működtem az elején, de szerintem nagyon sok embernél, ha jól gondolom, amikor egy új helyre kerül, ez a stressz is, hogy az új közeg hogy fogja befogadni őt, és hogy milyen szerepet tud vállalni egyáltalán az új közegbe, és be kell illeszkedni, és ott is lennie kell úgymond valakinek, mert az előző helyen lehet, hogy volt valaki, de egyelőre még senki, és nem akar semmi rosszat tenni. Vagy rosszul gondolom? Nem, jól gondolod, meg azt is meg kell vizsgálni, hogy miért hozza a minimumot. Ugye, amit te meséltél, hogy te éppen akkor kezdtél, ez természetes, hogy még az elején a minimumot tudja hozni, mert még nincs ott a cégnél annyira hosszú ideje, hogy átlássa a kapcsolatokat, nem csak a viszonyokat a részlegek között, a csapatok között, a csapaton belüli viszonyokat, hanem akár ilyen előviszonyokat, vagy ilyen kimondatlan, ilyen hierarchia szabályokat, vagy ilyesmi. Nem mer kimozdulni hát nem is a komfortzónájából, de hogy ő nem lesz az, aki rögtön az elején olyan e-maileket fog írni, ahol így megkérdezi a másik csapatot, hogy mivel, hogy tartanak. Így úgy tűnhet, hogy a minimumot hozza, de a legelején ez teljesen normális. Ugye, mert még ő is tapasztalja, hogy meddig érnek a határai, hogy az a keret, amit az elején elmondunk neki, a bemutatkozásnál, az onboardingon, hogy ő meddig mehet el. Más dolog az, amikor valaki úgy hozza a minimumot, hogyha már a cégnél van. Nagyon fontos, hogy azt is megvizsgáljuk, és megkérdezzük, hogy mi változott. Korábban úgy éreztük, hogy úgy láttam, hogy nagyon motivált voltál, nem volt problémád azzal, hogy újabb feladatokat vegyél fel, és a csapat élén voltál, de most úgy látom, hogy nagyon visszahúzódsz, és csak azt teljesíted, ami ki van neked adva. Amikor azt mondtam, hogy visszajelzést kell adni, akkor el kell mondani, hogy mi a jelenlegi viselkedése, ennek milyen következményei lehetnek, vagy vannak. Nehéz lehet a munkád, meg ahogy mozogsz a mindennapokban. Ugye mai kifejezéssel te team leader vagy, így nagyon újszerűen fogalmazva, meg nagyon angolosan. Nagyon sok dologra kell figyelned emberileg, meg egyáltalán a körülményekre, meg ilyenek. Milyen adottságai és tulajdonságai vannak egy jó team leadernek szerinted? Más szóval, ha magyarosabban akarunk fogalmazni, egyfajta csoportvezetőnek, továbbá mekkora a kihatásod és befolyásod szerinted a csapaton belül dolgozókra? Amikor ezt a kérdést felteszik nekem, akkor mindig egyből azt szokott eszembe jutni, hogy türelem és megértés, amivel egyébként egyben a nyitottság is jár. Nem csak a számokat kell üldözni, hogy a legkimagaslóbb a csapat legyünk már teljesítményileg a cégen belül, hanem nagyon fontos a harmóniát is megtartani. Nehéz egyébként ezt a balanszot, nehéz minden egyes pillanatban türelmesnek, megértőnek, nyitottnak lenni. Ugyanúgy a csoportvezető is, a team leadernek is vannak nehezebb pillanatai, de ahogy mondtam a beszélgetés elején, úgy fontos, hogy a csapat érdeke, hogy mindig a legjobb formádat hozd, hogy mindig a lehető legnyitottabban állj a problémákhoz. Asszertív gondolkodás is egyébként nagyon-nagyon fontos. Ugye, hogy a nehezebb napokon is mindig megtartsa a csoportvezető a hidegvérét. A jó kommunikációs készségek, hogy érthetően kommunikáljuk nem csak az utasításokat, hanem amikor 1-1 beszélgetésekben beszélünk a munkavállalóval, hogy elmondjuk neki, hogy hogyan látjuk őt, milyen a teljesítménye, észrevegyük, megdicsérjük, pozitív-negatív visszajelzések. Szerinted, mint csoportvezetőnek, mekkora kihatásod, továbbá befolyásod van a csoportot tagjaira? Nagyon nagy. Nem csak a hangulatokat tudom befolyásolni azzal, hogy én milyen hangulatban jelenek meg a munkában, hogyan viselkedek, hanem a teljesítményüket is. Csoportvezetőként
egy példa vagy előttük, te mutatod meg nem csak a helyes viselkedést, a munkamorált, hanem egyben egy érzelmi biztonságot is adnod kell nekik. Ha látják, hogy feszült vagy, akkor úgy gondolják, hogy probléma van a cégnél, bizonytalanná válhat az ő megélhetésük. Még akkor is, hogyha bizonytalan a megélhetésük, hogyha egy csoportvezető jól tudja ezt érzelmileg kezelni, határozottan állja a sarat, ez nagyon-nagyon sokat számít egy munkavállaló életében. Lehet borzalmas munkahelye, de hogyha a csoportvezető, meg egyébként a csapat is, mert nem mindig tudja a csoportvezető az egész csapatot befolyásolni, akkor is egy jó helyé tudja változtatni, és örömbe járni, dolgozni. A kommunikációra visszatérve nagyon fontos, hogy egy csoportvezetőnek a lehető legjobb információ megszűrős képessége legyen. Az elején nehéz volt nekem megszűrni, hogy mi az az információ mennyiség, amit szeretnék, meg lehet is átadni a csapatomnak. Ha túl sokat adsz át, az se jó, mert ha túl sok információt tudnak, ha esetleg túlságosan hagyod, hogy részt vegyenek a nagy vezetőség, szóval menedzsmentnek a döntéseiben, akkor ez őket félelemmel tölti el, mert mégiscsak nem ők fogják a döntéseket meghozni, de látják, hogy milyen libikóka játék megy mögötte. Nagyon fontos inkább az, hogy inkább akkor kevesebb információt adjunk át, de az biztos legyen, és ne változtassunk. Összegezve nagyon sok információt mondtál. Én úgy érzem, hogy mikor te egy csapatvezetői posztba kerülsz, nagyon sok mindent kell tanulnod emberekről, és tulajdonságokról, és hogy viselkedik az ember egy adott közegben, és hogy tudsz igazán egy edző bőrébe bújni egy kicsit, aki egy lelki szupportot ad, úgymond a versenyzőinek, hogy tényleg nem lesz semmi baj, meg lesz minden oldva. Én remélem azt, hogy kik elfelé, a pálya felé kacsingatnak, mint például közgazdász, meg hasonló szegmensek, ahol tényleg emberekkel kell együtt dolgoznod nap, mint nap, hogy azért szabadidejükben néhány kicsit filozófiai olvasmányt fellapoznak, és kicsit tanulnak erről az egészről. Én is, ahogy olvasom ezeket a könyveket, és ahogy próbálom egyre jobban magamat is fejleszteni, hogy felkészüljek erre az érára, ami majd remélhetőleg bekövetkezik nálam is, így úgy amúgy valami felelősséget tudjak vállalni, hogy tényleg kiállás, ahogy én tudom, nagyon fontos, meg az, hogy úgymond jó hallgatóság és jó emberismerő legyél. Kérlek, erősíts meg, ha jól gondolom ezeket, és hogy nem rossz vizeken lavírozok egyelőre. Teljesen jól gondolod, és nagyon-nagyon jól teszed, hogy az önismeret felé kezdtél orientálódni, és próbáld minél jobban megismerni magadat. Ez nagyon nagy előnyödre fog válni mindenképpen a munkahelyeden, meg egyébként az élet bármelyik terén. Köszönöm szépen, hogy így megerősítettél, és hogy tudom, hogy ilyennel nem készültél már. Hát tudsz-e fejből valami olyan olvasmányt, vagy olyan valamit ajánlani a hallgatóságnak, ami kicsit előrébb mozdítaná ebbe az útba őket, hogy tényleg egy kicsit jobb emberek legyenek, meg kicsit jobb emberismerők legyenek, mert ez szerintem feltétlen nem csak a munkaerőpiacon jó, meg nem feltétlen csak a munkakörben jó, hanem mint társalgásként is, vagy ha elmész a barátaiddal valahova, akkor is egy nagyon fontos skill, hogy tényleg tudj beszélgetni az emberekkel, úgyhogy legyen rá kihatásuk. Sajnos szerzőket nem mindig fogok tudni mondani. Nekem, ami segített abban, hogy még jobb vezetője legyek a csapatomnak, az a Emotional Intelligence könyv volt, talán Coleman, de nem biztos. Bármilyen könyv az érzelmi intelligenciáról, empátia, megértés, hogyan lehet jó hallgatóságnak lenni. Még akinek a könyveit nagyon szeretem, ő Dr. Máté Gábor, őt is nagyon tudom ajánlani. Mindenféleképpen majd fellapozom ezeket a könyveket, amiket említettél nekem. Térjünk át egy kicsit a újonnan jött diplomásokra, hogy melyek azok a skillek, meg készségek, amelynek nagy jelentősége van a munkaerőpiacon, amit tényleg, hogyha felveszel valamit, látod rajta, hogy ez tényleg nagyon jó és nagyon hasznos a cég életében, vagy mondjuk a szegmens életében, hogy tényleg egy ilyen ember van, akinek nincsenek problémái az adott dologgal. Minden olyan soft skill fontos és nagyon-nagyon hasznos, ami segít abban, hogy rendezettebb legyen a munkánk, ahogyan dolgozunk, hogy a határidőket be tudjuk tartani, például time management, hogy a kommunikációnk érthetőbb legyen, asszertív kommunikáció, a változásokat, hiszen egy cég életében a változás állandó,
change management például. Nagyon örülök, hogy ezeket hallom vissza, mivel a projektben pont ilyeneket tanultunk, mint részvevők, és örülök, hogy visszahallom, hogy ezek tényleg hasznosak lesznek, és hogy tényleg kicsit rendezettebbé tudja tenni a mindennapjainkat. Ahogy én ismerlek téged, mintha lehet ezt így mondani, nagyon úgy jött át, hogy te tényleg egy hivatásos, és tényleg angol szóval élve passionate csapatvezető vagy, és nekem mindig azt tanították, meg mindig azt mondták, bárhol olvasom, meg bárhol hallom, hogy jó csapatvezetőt választják, és egy olyan ember, aki önjelölt. Soha nem lehet olyan kiforrott csapatvezető, mint akit választanak. Neked erről mi a véleményed, és hogy ez igaz-e feltétlenül, mint például a szónoklatot is lehet gyakorolni, meg valaki úgy is születhet, hogy a csillagokat lebeszéli az égről. Önjelölt vezető is lehet jó vezető, mert meg lehet tanulni mindezt. Ahogy említettem pár könyvet, jobb önismerettel, emberismerettel, lehet járni szakemberhez, akár coachingra, más vezetőkkel beszélni, kikérni a véleményüket, tapasztalatokat cserélni. Van különbség ugyan, hogyha valakit kiválasztanak vezetőnek úgy, hogy mondjuk a saját csapatának adatott meg az a lehetőség, hogy kiválasztották, meg más, hogyha esetleg más vezetők látták meg benne a lehetőséget. Szerinted mi az, ami a legtöbb vezetőből hiányzik manapság? Szóval, hogy azonos ranglétrán való embereket látod, úgymond, mint akik magad mellett állnak a sorba, akik ugyanazt a tisztséget viselik, vagy ugyanolyan helyen vannak éppen. Mi az, ami hiányzik nagyon sok emberből, vagy ha egy kis önreflexióval tudnál segíteni, vagy szerinted neked még miben lehetne fejlődnöd? Én azt vallottam mindig, hogy jó pap holtig tanul, tehát mindig tudunk önmagunkon fejleszteni. Szerintem az oda-vissza történő visszajelzés adása, meg a nyitott és állandó kommunikáció az, ami sokszor szokott. Ez nem pont egy tulajdonság, de én ebben látom a legtöbb konfliktust, hogy ennek a hiányában látom a legtöbb konfliktust, hogy a vezető nem veszi a fáradtságot, hogy leüljön beszélni a beosztottjaival, a csapatával. Kicsit visszakanyarodva még a legelejére említettem, hogy például nem láttam a határt, hogy mikor kell a saját érdekeimet előbbre sorolnom, mint a csapatét. Te, mint csapatvezető, hogy találod meg a középutat, mint például, hogy feljebb szeretnél lépni a ranglétrán, de közben lehet, hogy ez plusz munkával járna a csapatodnak, hogy te úgymond fel tudj mutatni valamit, amivel te azt mutatod, hogy te jobb számokat hoztál, még talpra esettebb vagy, és a cég életében egy még nagyobb szerepet tudsz vállalni. Nagyon csapatjátékos vagyok, és természetesen vágyok az elismerésre, hogy feljebb jussak a ranglétrán, de nekem sokkal fontosabb azt, hogy mindenki jól érezze magát, és mindenki kiteljesedhessen a munkahelyén, szeressen oda bejárni, és örömét leljen munkájában. Egyébként a jelenlegi vezetőséges feletteseimmel úgy látom, hogy ha a csapatomban jó a összhang, jó a harmónia, elérem azt, hogy mindenki szeresse a munkáját, akkor jönni is fognak az eredmények, és az eredményekkel azt is észre fogják venni, hogy tehetséges és ügyes csoportvezető vagyok, ami az elismerést és az előléptetést is magával hozza. Sohasem éri meg egy előléptetés sem az, hogy egy másik embert, egy kollégát halálra hajszolj, megutáltasd vele a munkáját. Említetted ezt a nagyon fontos, a jó közeg, meg a pozitív közeg nálad, mint személyes légkörödben. Ez néha nem fordul egy kicsit a visszájára, hogy nem sínli meg adott esetben a közeg és annak munkája, például a számok, vagy valami ilyesmi, nincs esetleg megdorgálás, vagy nem jönnek ebből negatívumok. Talán azért is nehéz, mert nekem vezetőként ez állandó visszatérő téma az én feletteseimmel, az én vezetőimmel, hogy az én csapatom nagyon jól érzi magát, meg nagyon szeretnek, meg minden, de hogy pont ezért ő így tudják, hogy annyira vajszíven van, hogy nem kapják meg a szídást a határidők nem betartásánál. Mert én felfogom, az én hátamon persze elverik a korbácsot, de hogy hozzájuk nem jut el. És most pont ezen szeretnék változtatni. Mert nem jó. Szóval, hogy azzal viszont nem tudom megkeresni a kegyeremet, meg nem tudok pénzt hozni haza a saját
házamhoz, hogy nagyon jó fejvezető vagyok, hogyha nem hozzák az eredményeket. Jó kérdés, nagyon nehéz megtalálni a balanszot. Egy skálát kell elképzelni, az egyik oldalon az van, hogy mindenki szuperül érzi magát, annyira, hogy már a vezetőt nem vezetőnek látják, hanem ugyanúgy egy csapattagnak, úgymond egyenrangú csapattagnak, ezt nevezik country clubnak. A skála másik végén pedig az van, amikor van a csapat, és már teljesen a csapat felett állva, nem is a csapattagként, hanem felette állva a vezető, úgymond a főnök mondja meg, dirigál a csapatnak, és akkor már megbomlik ez az egységesség. Nehéz ezen a skálán a megfelelő helyet megtalálni. Szerintem sokat segít, amikor sikerül a vezetőnek átadnia és megértetnie a csapattal, hogy miért fontos az eredményeket megszerezni, és hogy az milyen pozitív hatással van nem csak egyénileg a csapat tagjaira, hanem magára a csapatra is. Itt egyébként csak a vezető nem elég. Nagyon sokat számít, hogy milyen maga a cég, milyen jutalmazási rendszerei vannak a cégnek, mivel motiválja az embereit. De hogyha például a nem valami bőkező a jutalmazási rendszer egy cégnek, vannak költséghatékony megoldások is, amivel egy vezető tudja motiválni, megdicsérni, meghálálni a csapatának a kemény munkáját, az embereinek a komoly munkáját, és az elismerés, a pozitív visszajelzés nagyon-nagyon fontos ahhoz, hogy a későbbi eredményeket is hozni tudja a csapat. Ahogy hallak téged, és ahogy figyellek, ez a lelki support az, amire úgymond nagyon ki vagy helyezve. Én csak azt tudom mondani, meg olyan gondolatokat tudok felhozni, amiket én úgymond visszakapok a társadalomtól, hogy miket reflektál felénk a társadalom, így social médián keresztül, filmeken keresztül, meg ilyenek, és ezzel kapcsolatban szeretném azt mondani igazán, hogyha különböző filmeket, sorozatokat, különböző ilyen közegbe játszódó történeteket olvasunk meg, hallunk meg, nézünk, akkor ezt a vezető szerepet teljesen máshogy mutatja be, mint ahogy te elmondod, ahogy mi kapunk reflektálást erről az egészről. Általában egy sokkal ridegebb vezetőt kapunk, aki a te szerepkörödben mozog, és azt képviseli. Nagyon jó, hogy hallok egy ilyen embert is, aki tényleg az embereket nem csak tárgyként kezeli, úgymond ebbe a közegbe, hanem tényleg realizálja azt, hogy ők is érző lények, és nekik is vannak nehéz napja, és nekik is vannak olyan részeik, hogy néha nem megy, és néha tényleg megakadnak, és nagyon nehéz átlépni ezen. Egy csapat akkor működik olajozottan, ha mindenki megállja a helyét individuumként, és csapattagként is külön-külön, ahogy említettünk. Mi történik akkor, ha az egyik csapattag számára csak a saját fejlődése és érdekei felülírják a csoportmunkához szükséges készségeket, és milyen következményeket von ez maga után? Mindenképpen negatív hatása van a csapatra nézve, ennek az egyénnek a külön válása a csapattól, megbontja az egységet, az összhangot, a harmóniát, és toxikussá is tud válni. Persze az, hogy mennyire toxikussá, hogy milyen mértékben, ez attól függ, hogy milyen a személyisége annak az embernek. Az elején azt mondtad, hogy hogyan állja meg a helyét individuumként és csapattagként valaki, hogy ez mennyire fontos, meg hogy akkor működik olajozottan egy csapat, hogyha egyénenként is jól működnek, ez nagyon is igaz. Egyébként az emberi kapcsolatoknál is így van. Amikor csapatban dolgozunk, az is fontos, hogy egyénileg is jól teljesítsünk, egyénileg is jól működjünk, balanszba legyünk, ahhoz, hogy jó csapattagok legyünk. Mert ahhoz, hogy csapatban dolgozzunk, oda-vissza ez egy adok-kapok felállás. Ahogy leszűrtem ebből, úgy lehet csak valaki igazi csapatjátékos, hogy megtalálja a helyét önálló személyként is, hogy tudja, hogy ő kicsoda, tudja azt, hogy neki mi a célja, és hogy ő maga mit képvisel, mint különálló személy, mert szerintem az a legfontosabb, hogyha végignézünk embereken, mondjuk a baráti társaságunkon, mindegyik embert, hogyha külön kell választani a társaságtól is, különböző skilleket, tréteket tudunk felmondani neki, hogy ő vicces, ő komoly, ő ilyen, ő olyan, és hogy nem csak a csapatba
ilyen ember, és nem csak a csapatban lehet rászámítani, hanem külön emberként is. Ha valaki túlságosan csak a saját fejlődésére fókuszál, csak a saját érdekeit nézi, és felülírja a csoportmunkát, akkor természetesen le kell ülni vele beszélni. De ha nem sikerül őt visszaterelni úgymond a nyájhoz, és megérthetni vele, hogy miért fontos az összhangot, a harmóniát fenntartani, és hogy milyen hatással van az, hogyha ő kiválik, és nem azt mutatja, hogy mi egy egységben dolgozunk, és egy egységként veszünk részt a cég életében, hanem vagyunk mi az egység, és külön ő megy előre, akár a vezető ellen dolgozva. Milyen korosztályúak a csapatot tagjai? Mekkora a szórás? Eléggé nagy a szórás. A csapatomban én vagyok a második legfiatalabb, nálam 1 évvel fiatalabb kolléga van, vagy egy fél éve fiatalabb, és a legidősebb pedig 65 éves. A generációs szakadék milyen problémákat okoz nálatok? Amikor a csapatomnak a csoportvezetője lettem, és megkezdtem az új pozíciómat, nagy félelmem volt egyébként az, hogy hogyan fognak majd a nálam idősebb, vagy akár jóval idősebb kollégák elfogadni engem, mint vezetőjüket, de végül nagyon szerencsésnek mondhatom magamat, mert nem okozott semmiféle fennakadást az, hogy én mennyivel fiatalabb vagyok. Viszont az okozott pár szemöldök felvonást, hogy én nem régóta voltam a cégnél, hanem csak 8 hónapja, szóval 1 évesem. És hirtelen lettek olyan beosztottjaim, akik már több évek óta a cégnél voltak. Inkább ebben volt kihívás. Úgy gondoltam magamban, hogy nem fogom szóval bizonygatni, hogy de igenis, én megérdemlem a ti tiszteleteteket, hanem a tisztelet majd úgyis a tetteimet fogja követni, és hogyha látják, hogy keményen dolgozok értük, és látják, hogy méltóan tudom őket képviselni a különböző meetingeken, beszélgetéseken, konferenciákon, akkor látni fogják, hogy megvannak az én adottságaim is, és érteni fogják, hogy miért döntött úgy a vezetőség, hogy engem választ meg csoportvezetőnek. Ha egy mondatba kellene összefoglalnod, mint én és hasonló korú diáktársaimhoz, továbbá friss diplomás ex-diákoknak, mit tanácsolnál nekik? Néhány szóba, hogy egy kis motivációt tudja adni, akik most lépnek erre az útra. Én azt javaslom nektek, hogy merjetek igent mondani, és merjetek nemet mondani. Merjetek igent mondani a lehetőségekre, ne féljetek az ismeretlentől, ne féljetek kimozdulni a komfortzónátokból, jelentkezzetek programokra, munkákra, feladatokra, igenis meg tudjátok csinálni, sokkal többre vagytok képesek, mint amit elhisztek magatokról, és merjetek nemet mondani azokra a feladatokra, ami nem hozzátok tartozik, nincs hozzá képesítésetek, merjetek nemet mondani a nem megfelelő bánásmódnak a munkahelyen. Mindig halljuk a szüleinktől az aktuális skilleket, amik nagyon értékesek remélhetőleg, és hogy éppen mire van szükség, de tapasztalataim szerint ez kicsit visszamaradott, mivel ők a saját tapasztalataikat mondják, és hogy tőled kérdezném, mint hasonló korombeli, akik között nincs akkora szakadék, hogy most tényleg mi az, ami értékes. Gondolok itt nyelvre, gondolok itt munkatapasztalatra, és gondolok akár, ahogy mondtad, nagy álmokra, vagy különböző technikai dolgokra. Mondhatom azt, hogy egy generációba tartozunk, mondjuk a szüleinkhez képest, ami generációnk és a szüleink generációja között az a nagy különbség, hogy az információ sokkal, de sokkal gyorsabban áramlik. Nem csak a nyelvtudás nagyon nagy érték egyébként a munkavállalói piacon, hanem hogy milyen gyorsan tudod az információt megszerezni és elsajátítani. A mai világban sokkal fontosabb, hogy mondjuk nem is az, hogy kívülről tudj valamit, hogy fejből el tudj mondani egy egész könyvet, hanem az, hogy mennyire gyorsan tudod megtalálni a válaszokat akár az interneten, és akkor így nem kell a könyvet kívülről tudnod, hanem magának az információ elérésének az útját kell tudnod. Fontos, hogy
természetesen, hogy a számítógépet tudja kezelni az ember, de hát mi már úgy születtünk, mi már beleszülettünk. Szóval amikor te megszülettél, te már egy olyan világba születtél, hogy volt internet, szóval te nem tudod, milyen internet nélkül élni. Ez egy nagyon nagy különbség a te generációd, mi generációnk és a szüleink között. Én személyem szerint már dolgoztam fiatalként, és én erre félig meddig büszke vagyok. Neked mi a véleményed diákmunkáról, így fiatalként, úgy, hogy mi úgy bontogatjuk a szárnyainkat, és megismerkedünk a munkavilágával szépen lassan. Szerinted megéri a diákmunka? És szerinted egy olyan ember, aki, ez nem rossz tulajdonság, aki még nem dolgozott, de fiatal, és lehet, hogy nincs szüksége mondjuk az anyagi háttérre, érdemes-e megpróbálnia tényleg egy diákmunkát, hogy belekóstoljon abba, hogy milyen ez valójában, és hogy ne majd speciál 24-23 évesen kerüljön bele egyből a mély vízbe. Nagyon büszke lehetsz magadra, hogy már most ilyen fiatalon dolgoztál. Mindenkinek csak ajánlani tudom, hogy minél hamarabb próbálja ki magát a munkavilágában, mert egy új közeg, egy új környezetben próbálhatjátok ki magatokat. Nem az iskolában vagy, nem otthon vagy, hanem egy teljesen más környezet, más szabályokkal, más elvárásokkal. És egy újabb módja arra, hogy tapasztalatokat szerez, ismerettségeket bővíts, és nem tudhatod, hogy 5-10-20 év múlva, amikor újra találkozol ezekkel az emberekkel, akkor mit adhatnak neked. Akár egy új munkalehetőséget, akár életre szóló barátságokat. Én azt mondom, hogy ezek mind-mind hasznos és extra tapasztalatok, amiktől miért akarnád megfosztani magadat. Valóban nem kellemes akár iskola mellett dolgozni, nem tudom, hogy te suli mellett dolgoztál, vagy nyári szünetben dolgoztál, de egyik se kellemes. Nyári szünetben, amikor pihennél, vagy suli alatt, amikor tanulnál. Köszönöm szépen, hogy őszintén és ilyen meghitt körülmények között tudtam veled beszélgetni, és köszönöm, hogy eljöttél, és hogy elfogadtad a meghívásunkat. Számomra ez nagyon nagy élmény volt, továbbá remélem a hallgatóságnak is tetszett a téma, amit hallottak, és ahogy hallottak róla. Én nagyon csodálok, ahogy képviseled a munkádat, és ahogy képviseled a közegedet. Ez példamutató szerintem ilyen esetben, és olyan szférában, ahol dolgozol. Még egyszer csak annyit tudok mondani, hogy köszönöm, hogy itt voltál. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt láttam, és köszönöm a beszélgetést, nagyon élveztem. Ez a Pact for Work Skills Academy, az Ifjúsági Paktum Egyesület podcastje fiataloktól, nem csak fiataloknak. A projektet az Erasmus Plus támogatja.